Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel. Mi van vele, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről, hogy van ő. Úgyhogy vele is kezdünk, lássuk, mit tudhatunk meg erről az Exről. Hogy van ő, mi van vele. Úgy látom, hogy egy nagyon új életszakaszban van, vagy nagyon sok újdonság lehet az életében, ami nem biztos, hogy örömmel tölti el, nem biztos, hogy nagyon örül neki. Úgy látom, hogy az is ott van benne, hogy fél a változástól, attól, hogy milyen anyagi körülmények közé kerül, akár itt a munkájával kapcsolatosan, akár pedig valamilyen egyéb, hát ami az anyagi életét befolyásolja, olyan dologról lehet itt szó. Tehát, hogy, és mivel a félelem, a féltékenység van a középpontban, tehát itt a leginkább a félelem dominálja az ő életét, és az újtól és a változástól való félelem, aminek alapját az anyagi biztonsága adja. Megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg a szomorúságról. Az újtól való félelemben ott van egy nagyon erős szenvedély, ott van egy nagyon erős vágy valaki felé, valaki iránt, aki nagyon kedves az ő szívének. De a gondolataiban ott van egy másik személy is, akit viszont úgy érzi, hogy nem tudod hagyni, akivel vagy nem tudod hagyni, vagy nagyon sok kárt okoz neki, vagy anyagilag, vagy érzelmileg veszteségeket él meg általa, és hogyha ez így van, akkor nagyon is érthető itt ez a pénz a végén, hogy ő azért helyez ilyen nagyon nagy fókuszt erre a pénzre, mert ennek a személynek esetleg az van a fókuszában, és ő nem tud attól szabadulni, mármint attól az igénytől, attól a kívánságtól, amiben van. Megnézzük most még a halált, hogy arról mit tudhatunk, milyen változás ez itt. Itt valamiféle érzelmi kiteljesedésről lehet szó, viszont ez olyan állapotot ír le, hogy azért van benne ez a nagy félelem ettől a nagy változástól, mert minthogyha valaki egyszer csak a sötét pincéből a világosságra kijön, hogy nem bírja a szeme a nagyon erős fényt. Egyszerűen nem tudja az vakító fényben még jól érezni magát, de még csak el sem tudja képzelni, hogy milyen a világ, hiszen mindent elvakít a fény, és itt most ezt érzem belőle, hogy ő azért fél ettől, hogy ez a nagy érzelem magával ragadja, és ő egy olyan szituációba kerül, ahol nem tudja felmérni, hogy mi van körülötte, nem tudja felmérni, hova került, és csak ott áldogálni fog. Megnézzük akkor, hogy hogyan viszonyul hozzád, te vagy esetleg ez a személy, aki itt megjelent, vagy melyik személy vagy te. Úgyhogy itt most az a kérdés, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan ennek az exnek, mit tudhatunk meg a nézővel kapcsolatos gondolatairól,
milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek az exnek, mit gondol róla. No, hát ez nagyon érdekes, mert folyamatosan a gondolataiba kerülsz, újra és újra bekerülsz a gondolat világába, mikor ezzel, mikor amazzal, de láthatóan ott vagy benne, és ott van benne az a fajta veszteségélmény is, amit az előbb láttunk, ott fordítva volt, hogy volt az özvegyasszony és a veszteség, itt meg te. Tehát itt most lehet, hogy te vagy az, aki, hogyha mondjuk te idősebb vagy, és te vagy nem idősebb, csak bölcsebb, vagy ő bölcsebbnek lát, inkább így mondom, az ő szemében, akkor ő egyfajta veszteséget él meg veled kapcsolatosan, vagy pont azért, mert hogy téged okosabbnak lát, vagy téged bölcsebbnek lát, és túlságosan magas polcra helyez téged, és ezt nem tudja magában feldolgozni, bár, mint látjuk itt az elején, ott újra és újra eszébe jutsz, és újra új dolgokat juttatsz az eszébe, vagy jut rólad az eszébe, ami nagyon jó, mert mindig azért jövünk a másik személy életébe, hogy valamiképpen őt elgondolkodtassuk. Az érzelmek is azért vannak, hogy gondolkodásra késztessük a másikat, ha elfogadjuk, ha nem, ettől még az a lényeg, hogy az életfeladatunk megoldása a fő cél ebben az életben. Nem a boldogság, az csak melléktermék, hogyha jól csináljuk a dolgunkat, hanem az életfeladatunk megoldása, és az mindig gondolkodással jár, mert az egónak a meggyőzése, az egónak együttműködésre késztetése a feladat, és őt meg csak és kizárólag logikával és gondolattal lehet meggyőzni. Érzelemmel nem. Érzelemmel bárkit be lehet csapni, bárkit lehet manipulálni, bármiről, mindent el lehet valakivel érzelem hatására hitetni. A sziklaszilárd logika az, ami segíthet ilyen esetekben, illetve mindig, és a kettőnek az egyensúlyát megtalálni. Ez a feladat tulajdonképpen az egóval is, neki is ez lenne a feladata, mert nagyon magas polcra helyez téged, és amikor meg eszébe jutsz, akkor meg olyan gondolatok is eszébe jutnak, amit értékesnek talál benned, ami miatt aztán ragaszkodik is hozzád valamiképpen. Még akkor is, hogyha mondjuk te nem látod ennek jelét. Megnézzük az üzenetet, hogy mi ez a kommunikáció. Valószínűleg azzal kapcsolatosak a gondolatai, a veled kapcsolatos gondolatai, hogy amióta nem vagytok együtt, azóta ő, ha lehet, még kevésbé tudja eldönteni, hogy ő mit szeretne. Egy dolgot viszont már felismert, hogy ő neki sok mindenen változtatni kellene. Hát ha más nem értél el az életében, csak azt, hogy ráébresztetted arra, hogy ő neki meg kellene változtatni az életének bizonyos dolgait, akkor már nem volt haszontalan a kapcsolatotok, bármennyire is ez nem vigasztal téged, de valójában így az összességet tekintve ez a lényeg, hogy ha őt már gondolkodásra késztetted, már pedig itt azt mutatják a lapok, hogy ő változtassa meg dolgait, akkor ez már nagyon is jó dolog, és nagyon is betöltette a találkozásotok a funkcióját eddig, egyelőre. Na megnézzük,
még itt a veszteséget. Le kellene neki mondani régi hitéről, azokról, amiben ő valójában régen hitt, de nem tud. Illetve úgy éli meg, hogy attól neki abból neki kára származna, és ezért fél tőle, és akkor nem akar. Tehát így értem ezt a nem tud, hogy ezt így végig gondolja, hogy hát akkor én ezt elveszítem, akkor én nem mehetek ilyen buliba, én nem lehetek szabad, akkor én nem bóklázhatok kedvemre, akkor én nem cseveghetek akárkivel a neten, szóval, hogy ez egyfajta veszteséget okozna neki, és ez az, amitől fél, és akkor hát lehet, hogy ez miatt ebben a témában, vagy ezen a területen tette magasra a lécet, és ez az, amit ő egyelőre nem tud, vagy nem akar megugrani, és ez is eszébe jut, amikor veled kapcsolatosan gondolkodik. Megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak ennek az ex-nek a nézővel kapcsolatban? Mit érez ez az ex a nézővel kapcsolatosan? Milyen érzései vannak? Mit érez? Mit érez az ex iránt, vagy az ex a néző iránt? Hát, titokban megengedi magának azt, hogy a veled kapcsolatos érzéseibe elmélyedjen, megengedi magának a reménykedést, a titkos reményeket, ami hozzád kapcsolódik, bízik a szerencsében, bízik abban, hogy valami nagyon pozitív dolog fog történni, ami majd segít a kettőtök kapcsolatán, vagy az ő világán segít. Nem is biztos, hogy a kettőtök kapcsolatára gondol, de láthatólag itt reményteli, pozitív érzésekkel van irányodva. Megnézzük, hogy mit jelent a tolvaj. Hát megjelensz itt, mint a szívének kedves személy. Megjelensz, mint aki titokban nagyon-nagyon értékesnek tart, és akivel akár egy hosszú távú kapcsolatot is el tudnak képzelni. Viszont fél is ettől a nagyon mély érzéstől, fél ettől az elköteleződéstől, fél ettől ennek a kimondásától. Lehetséges, hogy ez neki túl nagy lépés lenne, és pontosan talán ez is lehetett az oka annak, hogy most ő csak ex, hogy erre nem volt még képes akkor. Megnézzük még itt most az özvegy férfit, hogy mit tudhatunk meg az özvegy férfiről. Sivár életet él. Legalábbis úgy gondolja, hogy ugye az érzései, vagy ezek nélkül, az érzések nélkül elég sivár az ő élete, csak a munka és a munkával kapcsolatos gondolatok, kommunikáció, és a rengeteg vita, veszekedés, akár a pénzhiány miatt is, tehát hogy nincs elég jövedelem, vagy nem úgy alakulnak a jövedelmek, ahogyan eddig volt, és az érzéseiben, tehát amikor titokban rád gondol, titokban te jössz elő a gondolatvilágába, akkor tulajdonképpen ebből az érzelmi sivárságból menekül hozzád, és azt éli ő meg. Egyfajta menedék vagy az ő számára.
a magányában, az élet sivárságában, ahogyan ő megéli, egy menedékként gondol rád, úgy tekint rád menedékként. Nagyon szép érzés, úgyhogy megnézzük, hogy akkor lesz-e köztetek egyébként valamiféle találkozás, vagy bármi a következő 1-2 hetes időszakban. Úgyhogy a kérdés az, hogy a néző mire számíthat ettől az ex-től a következő 1-2 hetes időszakban, mi az, amire a néző számíthat a következő 1-2 hétben, mire számíthat a néző következő 1-2 hétben ettől az ex-től. Azt hiszem, hogy bármennyire szomorú lehetsz, bármennyire is fájdalmasként éled meg ennek az ex-nek a hiányát, így ne add fel a bizakodást, ne add fel a reménykedést, engedd meg magadnak az érzéseket, és ne tiltakozzál ellene, ne akard szándékosan, vagy ne kívánt szándékosan, hogy de én újra akarom, hanem egyszerűen engedd meg, hogy ha eszedbe jut, akkor engedd, hogy jól, szépen gondoljál erre az extra szép érzéseket is engedd meg magadnak, és amikor ezt így megteszed, akkor nyugodtan tudod azt mondani, hogy hát ez nagyon szép, nagyon jó, de ez a múlt, és akkor tovább lépünk. És ha ezt mindig elmondod, akkor egy idő után könnyebb lesz, már nem lesz olyan fájó ez a szomorúság, amit itt mutat, mert hogy a következő időszakban azért inkább azt látom, hogy leginkább ez lesz a jellemző, tehát, hogy a meglévő érzelmek miatti szomorúság, a miatti siránkozás az, ami domináns lehet, viszont lehet kérni azt, hogy könnyebben el tud viselni az életet magát, ezt a csalódottságérzést is, hogy ennek a könnyítését is lehet kérni. Nem kell megmondani, hogy hogyan, csak az, hogy ehhez kérni a könnyítést, az elviseléshez, a szomorúságnak, a fájdalomnak, a magánynak az elviseléséhez kérni a segítséget, és akkor ez tud hatni. De megnézzük most akkor azt, hogy a szomorúságról mit tudhatunk meg. Lehetséges, hogy ilyenkor hajlamos az ember arra, hogy amikor ilyen nagyon magába zuhan, és nagyon szomorú és fájdalmas események érik, hogy elkezdi okolni a környezetét. Itt viszont arról beszélnek a lapok, hogy nem biztos, hogy ez a megfelelő eljárás. Lehetséges, hogy itt szóba kerül ha van egy másik kapcsolat, akkor a másik kapcsolatnak az okolása, vagy pedig az, hogy itt a találkozások során sok hamisság, hazugság, őszintétlenség volt, és lehet itt mindig másokat hibáztatni, de általában, mint ahogy már mondtam, a kapcsolatok azért jönnek az életünkbe, hogy nekünk mutassanak magunkból valamit, hogy mi az, amit mi várunk, mi az, amit mi reméltünk ettől az ex-től, mi az, ami miatt szomorúak vagyunk, mit hiányolunk, és akkor ezeket a kérdéseket föl lehet tenni, ahelyett, hogy mondjuk így a bárki mást hibáztatnánk, bárki mást okolnánk azért, ami történt velünk, amilyen helyzetbe kerültünk. Na, még megnézzük ezt a váratlan örömet, hát ha tényleg valami jót tartogat itt a háttérben.
Hát nem úgy mutatkozik, hogy ebből pozitív jót tartogatna, ami mutatkozik az az, hogy lehet, hogy ez az ex úgy gondolkodik el magában, hogy továbbra sincsen valamiféle határozott elképzelése, továbbra is igenis, meg nem is, jövök is, meg nem is, itt is vagyok, meg nem is, ezt a lébikókát játsza, már legalábbis ezt mutatják a lapok, még akkor is, hogyha ő úgy gondolja, hogy ő nagyon határozott és nagyon kitartó személyiség, a mi megélésünk meg egészen más mutat. Na hát ez a különbség egyébként az emberek között, hogy ők esetleg a másik személy, bárki, vagy mi is egy másik személyi viszonylatában azt gondoljuk, hogy mi ilyen-olyan-olyanok vagyunk, a másik meg egészen mást él meg velünk kapcsolatban, és ezért, és erről szól az önfejlesztés, az önismeret, erről szól az, hogy például az én videóim is, hogy azért mondom el, hogy a másik mit él meg a mi kapcsolatunkból, hogy lássuk, hogy ő egy teljesen más nézőpontból nézi a világot, más szemüveggel látja, és így aztán nem is tudunk közös nevezőre jutni mindaddig, ameddig nem kérdezzünk rá, vagy nem vagyunk hajlandók meghallgatni őt is. Köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót is. Lehetőség lesz most a 15-től már újra egyénileg kapcsolódni hozzám. Az első kommentben megtaláljátok az elérhetőségemet, ahol tudtok e-mailt írni, és akkor ott meg tudjuk beszélni, hogy hogyan és mint, illetve az első kommentbe beteszem még a bankkártyás fizetéssel, tehát hogy már mindjárt meg is lehet rendelni, akár konzultációt is, tehát hogy ha nem írtok rám, úgyis jó, akkor megbeszéljük utólag az időpontot, szóval ez mindenkinél más, aki szeretne. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm a lájkokat, az interakciókat, a kommenteket, mindent, és azt is, hogyha jöttök és kérdeztek, mert az azt jelenti, hogy akartok fejlődni, akartok pozitívabb személyiségé válni, és ez nagyon fontos, mert bár nem rövid időn belül, de egy idő után azért nagyon is megtérül, hogyha teszünk bele energiát. Amíg viszont nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!